Ez a hazai turizmus, köszöntöm nézőinket. A mai adásban a testünkkel fogunk foglalkozni, a fogunkkal, a bőrünkkel és a csontjainkkal. Köszöntöm első vendégeinket, Bánkuti Anikót, az Egressy Dentál vezetőjét, és Kismárton Hubát, fogszakorvost. Kicsit beszéljünk a rendelőintézetről. Milyen szolgáltatásokkal várják a betegeket, miért érdemes ide járni? Köszöntöm Önt és a nézőket is. Azt tudnám kiemelni első körben, azért vagyunk más, mint egyéb magánklinikák, mert mi praxis labor is vagyunk egyben, ami azt jelenti, hogy a rendelő és a fogtechnikai laboratórium egy tulajdonban van. Pácienseink szempontjából ez azért jelent előnyt, mert egyrészt a munkáink nagyon hamar el tudnak készülni, rugalmasak vagyunk. Egy-egy fogászati kezelés alkalmával, hogyha akár a fogszín, vagy bármi egyébbel kapcsolatban javítani való van, akkor annyi történik, hogy a fogtechnikus leszalad az emeletről, és rögtön együtt dolgozva meg tudják oldani a páciensnek az igényeit. Másrésztről viszont, ami esetleg a páciensnek fontosabb, hogy az árak, az, amit nyomottabb árakon tudunk dolgozni, mint átlag magánklinikák. Vannak esetleg kedvezmények? Kedvezmények is vannak, így van, folyamatos akciókkal várjuk a pácienseinket. Kedvezményeket főleg ezekben, tehát ami protetikai munka, akár egy fogpotláshoz kapcsolódó korona, vagy fogsor, bármi, ami kicsit fogtechnikai munkát igényel, abban nagyobb kedvezményeket tudunk biztosítani, mint másban. Általában milyen problémákkal fordulnak egy fogszakorvoshoz manapság? Hát nagyon sok probléma, tehát szinte minden előfordul. Szerencsés tendenciát mutat az, hogy nagyon sokan most már rendszeresen járnak sima kontrollra, tehát csak azért kérnek időpontot, hogy átnézzük, hogy van-e valamilyen beavatkozásra szükségük. Ilyenkor általában egy fogkőleszedés történik, és egy állapotfelmérés, amikor, hogyha szükséges beavatkozás, akkor az tervkészülés, a terv alapján tudjuk tovább folytatni a kezelést, de nagyon széles a paletta. Milyen fogkezeléseket alkalmaznak Önöknél? Hát nálunk teljes fogellátás van, tehát a szájsebészet, fogszabályozás, konzerváló fogászaton keresztül, egészen az esztetik fogászatig mindent érintünk. Tehát lefedjük az egész. Nagyon sok embert érdekel az esztétikai fogászat. Ugye most már vannak olyan implantátumok, amiket be lehet ültetni, tehát hogy most már nem maradnak fogatlanul az emberek, vagy ha valaki nem éri a protézist, akkor ezzel így ki lehet váltani. Mit lehet erről a kezelésről tudni? Természetesen az implantátumok egyre gyakoribbak, implantológus, szájsebészek végzik a beimplantálását, megfelelő tervezést igényel az implantátumok behelyezésre, szükséges megfelelő csontállomány. A beteg részéről meg nagyon fontos a szájhigiéné, tehát egy implantátum esetében szinte 3 havonta, fél évente mindenképp utána föl kell keresni a fogorvos, hogy az az implantátum tartósan maradjon és be is töltse a funkcióját. Akik nem szeretik a protéziseket, azok esetében el lehet végezni 4-6 implantátumos beavatkozást, amikor egy elhorgonyozó elemek kerülnek az implantátumokra, amire a kivezető fogsor már úgymond rögzíthető, bepattintható, és ezáltal valamilyen szempontból kényelmesebbé válik a hordása. Milyen visszajelzések vannak az implantátumokkal kapcsolatban? Tehát, hogy felléphet-e késői reakció, vagy allergiás reakció? Az allergiás reakció nem tud fölépni, a titánból ötvözetből készülnek, tehát erre nem nagyon van allergia. A becsontosodásuk lehet esetleg probléma, ezért szükséges a megfelelő tervezés, és ezt kiszűrni időben, hogy az adott páciens el tudja elviselni a szervezetében, van-e valamilyen alapbetegség, ami esetleg befolyásolja az implantátumnak a becsontosodását. Milyen állapotban vannak most a fogaink? Mi a tapasztalat? Hát a tapasztalat sajnos nem a legpozitívabb. Egyre többen próbálják valamilyen szinten a tévéreklámok hatására is elsajátítani megfelelő szájpolási technikákat, tehát nem csak a fogkefét és a fogkrémet használják, hanem fogsejmeket, fogköztisztítókat, szájvizeket használnak egyre többen, de viszont nagyon sokan még nem tudják megfelelően használni ezeket az eszközöket. Tehát a legfontosabb az lenne, hogy tanítani az embereket konkrétan fogat mosni, mert szerintem senki nincs megtanítva konkrétan, hogyan kell megfelelően fogat mosni. Egyébként önöknél van erre lehetőség, vagy vannak olyan paciensek, akik kimondottan ilyen kérdésekkel is fordulnak önökhöz? Így van. Tehát kollégáink, fogszakorvosainkon és szájsebészeinken kívül dentálhigiénikus asszisztenseket is alkalmazunk, akik szájápolási tanácsadást tudnak nyújtani. Mindezt természetesen ingyenesen tudjuk garantálni a betegeinknek.
Ez azért nagyon fontos, mert hát valljuk be őszintén, manapság az emberek már csak akkor fordulnak egy fogászati rendelő bejáratához, amikor valamilyen problémájuk van, és a fogászatban a legfontosabb a prevenció, vagyis a megelőzés, mert nagyon-nagyon sok megbetegedés kiszűrhető, és sok esetben megelőzhető is.